akkor felezzük el, azt szétszórjuk, jó? Szétszórjuk ezeket a papírokat, és majd ezek közül kell választanatok. Oké, mindenki induljon el, és csak úgy nézelődés nélkül vegyétek fel, jó? Kösz! Nem tudom, mi van rajta. Jó. Hogyha ránéztek a képekre, akkor milyen érzés, milyen helyzet jut róla eszetekbe? Hova vágysz ezzel a hajóval? Londonba. De ott mit csinálsz? Dolgozol vagy tanulsz? Egyik sem. Akkor csak úgy el vagy? Igen. A képek segítségével szerettük volna hogy asszociáljon saját életére. Fontosnak tartjuk azt, hogy saját magukat meg tudják fogalmazni, meg tudják határozni, hogy ki is vagyok én, ki voltam, és ki lehetek. És talán ebben szeretnénk nekik támogatást nyújtani, egy ilyen utat mutatni nekik, és nem biztos, hogy konkrétan meg akarjuk nekik mondani, hogy most te ez legyél, vagy az legyél, vagy ezt szeressed, hanem rávezetni inkább. Most így hol vagyunk? Tanodában, ahol tanulunk. Az iskolában mondjuk matekból, ha rosszak vagyunk, akkor meg kell itt a tanodában segítenek nekünk. Igen. Kijavítani meg, hogyha esetleg megbukunk, hogy nem megyünk át másik osztályba, akkor segítenek, hogy átmenjünk. Meg hogy jól érvezzük magunkat. Jól érezzük magunkat. Miért itt jobb, mint az iskolában? Igen. Itt jobb, Ebbe a tanodában. Igen. Itt van csúcsú. Itt a mentorok kedvesek, és az iskolában meg szigorúk a tanárok. Igen. Igen. És azt a feleségek, akik már Nincs semmi különleges abban, amit mi csinálunk, egyszerűen csak úgy bánunk a gyerekekkel, ahogy elvárjuk, hogy ők bánjanak velünk, ez egyébként az egyik szabályunk. Szóval szeretjük őket, és úgy is bánunk velük, nincsenek előítéletek, a gyerekre való odafigyelés, mindaz, amit tulajdonképpen mi teszünk, ami független intézménytől, meg rendszertől, egyszerűen ez egy szemlélet, és ezt mindenki magáévá tudja tenni, és vannak olyan iskolák, ahol ez működik. Viszont ez időigényes, ez odafigyelés, ez emberileg is sokat kell beletenni, és bizony készülni kell az ilyen jellegű foglalkozásokra, ez pedig energia. Viszonylag nagy számban motiváltá tudjuk tenni a gyerekeket, akikkel dolgozunk, motiváltá az iránt, hogy egy közösségnek a hasznos, normakövető tagjai legyenek, illetve motiváltá az iránt, hogy az iskolába sikert próbáljanak meg elérni. Ez egy nehéz küzdelem velük, de látjuk a sikereket ebben az útban. Többször gondolkodtunk, hogy hova rakjuk a hangsúlyt. Egyértelmű az iskola, és sokszor a szülők elvárása is az, hogy legyen kész a házi feladat, el kellett döntenünk, hogy mi az az irány, amit teszünk, hogy mi egy leckegyártó ipari műhely leszünk, vagy éppen egy fejlesztő közeg. És a fejlesztésre tettük a voksunkat, ugyanakkor nem tudjuk teljes mértékben a házi feladatgyártást sem elhanyagolni. Egy csapatot építünk a gyerekeinkből, egy közösséget építünk, és ezen közösségen belül olyan foglalkozásokat tartunk, amik az ő fejlődésüket szolgálják. És leginkább ez az, amit mi szeretnénk, hogy szeressenek itt lenni, hogy egy csoport, egy közösség részeként éljék meg magukat, a közösen meghozott szabályokat tartsák be, mert ezek az ő szabályaik, amiket ők is maguk is megalkottak. Azt gondolom, hogy itt meg tudjuk erősíteni azokat a készségeiket, amiket talán nem erősítenek meg máshol. Tehát, hogy még olyan környezetben látjuk őket, ahol nem találkozik vele talán a szülő sem, a pedagógus szinte biztos, hogy nem látja őt mondjuk ilyen szinten, ilyen közelről közösségben működni. Tehát én mondjuk látom azt itt a tanodában, amikor itt vannak, hogy az egyik gyerek kiáll a másik mellett, és megvédi mondjuk egy csúfolódástól. Nem tudom, hogy ezt a pedagógus valaha látja, akkor ezt meg tudom erősíteni, vissza tudok jelezni neki, hogy ez egy nagyon fontos gesztus volt, és hogy ezzel nagyon nagy dolgot tettél. Leginkább azoknak a gyerekeknek kell segítség, akiknek nincsen meg a családból az a
támasz, akár anyagi szinten, akár motiváció szinten, aminek a segítségével megállnak a helyét a suliba, és az iskola sem tudja ezt pótolni. Ezért kell nekünk, mint tanoda, pótolnunk ezeket a hiányosságokat. Nem egyenlőek az esélyek, hát ez teljesen egyértelmű, nem tud mindenki, ugyanabból X egységből nem tud mindenki X plusz 5-öt elérni, mert hogy nem ugyanonnan indulunk, egész egyszerűen, nem ugyanazt kapjuk az út folyamán. Gyakran késel az iskolából, mert testvéredet te viszel az óvodába. Édesanyád korán kell, mert a fóliasátorban 6 órakor kezdődik a munka. A tanárok kezdetben sajnáltak, de mostanában inkább lehordanak, amikor késve érsz be, egyre inkább téged hibáztatnak. Nem szereted az iskolát. Lép vissza egy mezőt. Mondjuk én sem szeretnék ennyi erővel iskolába járni, hogy ahogy gyűlölnek, oda én sem megyek szívesen, hogyha nem kapok semmiféle pozitív megerősítést, úgyhogy én ezt tökre megértem a gyerek részéről. Hát sokszor fordul elő az, hogy a nagyobb gyerekeknek kell a kicsikre Hát igen. vigyázni, elvinni őket, elhozni őket, vagy akár otthon maradni velük, hogyha betegek, úgyhogy, és ezt az iskola nem szívesen tolerálja. Vagy egy idő után már nem képes tolerálni. Törekedtünk egyrészt arra, hogy ez egy társasjátékként is értelmezhető dolog legyen élvezhető valamennyire a játék, de alapvetően ez egy oktatási segédanyag, amelyet pedagógus jelöltek, segítő szakmát tanuló hallgatók számára, vagy középiskolások érzékenyítése céljából készítettünk el, azért, hogy megértsék szegénységben élő, rossz szociális helyzetű gyerekek milyen nehézségekkel küzdenek az iskolai karrierjük során. Sok esetben azt gondolják a kívülállók, hogy a gyerekek önmaguk felelősek azért, ha mondjuk sikertelen az iskolai karrierjük, és nem egy rendszerhibát látnak ezekben a rossz kimenetekben. Szóval ez egy nehéz munka. Igen. Miért csinálod? Hát én szeretem, meg szerintem egy ország sem, mert hogyha ilyen nemzeti szinten akarom szállni, nem veszettegethet el ekkora szürkállományt, mint ami itt lelezdik. És hogy látom ezeket a gyerekeket, nem tudsz olyan gyereket mondani, akiben nem tudnék azt mondani, hogy valamiben baromi jó. És baromi igazságtalannak tartom azt, hogy ezeket azért, mert ők születnek valahova, és mert a rendszer ilyen, nem tudjuk, vagy nem tudnak élni ezzel. Ezt én nagyon igazságtalannak tartom, és részben emiatt. Nehéz elfogadnom, hogy elvesznek emberek csak azért, mert van egy rendszer, ami nem jól működik. Az iskolában jobb oldalon, a lépcsőn is és a folyosón jobb oldalon haladva lehet közlekedni, lefele és fölfele pedig a bal oldalon. Ez konkrétan szabályozó volt a házirendben. Amit meg én gondolok, az pedig arról szólna, hogy minden a gyerekhez igazodjon.